ha valaki imádja a bestiát, és annak képét, és felveszi annak jelét a homlokára vagy a kezére, az inni fog Isten haragjának borából, amelyet keveretlenül töltöttek haragjának poharába, és tűzzel, és kénkővel fog gyötrődni a szent angyalok és a bárány előtt. Ahogy az előző alkalommal láttuk, a bestia itt a pápaságot jelenti. Babilon anyának is nevezik. Kiesett Isten kegyéből. Parázna leányai az elpártolt protestáns egyházak. Szintén elvesztették Isten kegyét, ezért mondja kétszer. Elesett. Elesett. Egy Babilon anya, amely még a középkor előtt elesett, és a másik a lánya számára, aki 1844-ben vesztette el Isten kegyelmét, amikor száműzte, és marginalizálta azokat, akik örültek Jézus Krisztus közeli eljövetelének. A múltkori videóban bemutatott doktrinális tételekkel kapcsolatban kísértésbe eshet, hogy azt mondja, ez túlzás, Isten nem követeli ezt. Az özönvíz előtt Noét fanatikusnak tartották azok, akik nem fogadták el az ő figyelmeztetését. Ma sokan a vallásos keresztények között elítélnék Dánielt, mondván, hogy túlságosan aprólékos, szűk látókörű és fanatikus volt. Az igazi keresztények már hozzászoktak ehhez, ha azonban valami pont kétséges maradt. Ezen a másodlagos oldalon hagyom a múltkori videó pontjainak listáját. A gombra kattintva megjelennek a megfelelő bejegyzések. Ebben az utolsó videóban új igazságokat is bemutatok, amelyeket Isten igéjében fedeztünk fel. Jézus azt mondta, hogy az utolsó időkben minden igazságot helyreállít Illés, aki eljön az Úr, nagy és rettenetes napja előtt. A feleségem most felolvas egy ihletett szöveget a prófétanő Ellen White tollából. Figyeljenek jól! Az angyal azt mondta, Isten egyre szigorúbban fog működni, hogy kipróbálja és megvizsgálja népe minden egyes tagját. Néhányan készek elfogadni egy pontot, de amikor Isten egy másik nehéz ponthoz vezeti őket, visszariadnak tőle és hátra maradnak, mert úgy gondolják, hogy ez közvetlenül egy dédelgetett bálványt érint. Ott lehetőségük van meglátni, mi az, ami a szívükben kizárja Jézus Krisztust. Valamit többre becsülnek, mint az igazságot. És a szív nincs felkészülve Jézus Krisztus befogadására, az egyéneket egy ideig próbára teszik, és megvizsgálják. Majd meglátjuk, hogy feláldozzák-e bálványaikat, és hallgatnak-e az igaz tanú tanácsára. Az idők végén Isten népe azzal lesz jellemezve, amit Isten igéje mond. Milyen leírást ad Isten? Miután leírja azokat, akik elvesznek és a pokol tüzében égnek, bemutatja a hűségeseket, mondván, itt vannak azok, akik megtartják Isten parancsolatait, és Jézus pitét. Az Úr azt mondja, megtartjátok szombatjaimat, mert jel lesz közöttem és köztetek, nemzedékeiteken át. És így, Isten ellenségének hatalmának jele. A hamis szombat, a vasárnap, a hét első napja. Azok, akik lemondanak az égi eredetű igazságról, és elfogadnak egy helytelen vasárnapot, mint a pihenőnapot. Ezzel megkapják a bestia jelét. Akár egyetértenek ezzel, jel a homlokon, akár elutasítva az igazságot, pusztán formalitásból teszik, jel a kézen, jelezve a cselekedeteket. Isten pecsétje, az igazságban való megszilárdulás, mind szellemileg, mind intellektuálisan, hogy ne lehessen megingatni. Aki megtartja a szombatot, és Jehova minden ismert parancsolatát, és ez a jel a homlokán van, az védelmet kap a szorongás idején, és Ezékiel 9. fejezetének mészárlásakor semmi rossz nem történik vele. Az Egyesült Államok evangélikusai egyre inkább magasztalják a pápaságot, és kérni fogják a kormányt. Vagyis a nép hangja nyomást fog gyakorolni a kormányra, hogy olyan törvényeket hozzon,
amelyek beavatkoznak az emberek vallási életébe. Ez a bestia képe ismétlés abból, amit a pápaság tett. A középkorban. Aki egyetért ezzel az új világrenddel és a lelkiismeretet szabályozó törvényekkel. Elfogadja a bestia képét. Szörnyű büntetés lesz. Nem csak ebben az életben, hanem az utolsó ítéletkor is. Ha valaki imádja a bestiát és annak képét, és felveszi a jelet a homlokára, vagy a kezére. Az indifób. Isten haragjának borából, amelyet víz nélkül, vagyis irgalom nélkül öntöttek a harag poharába, és tűzzel és kénnel fog gyötrődni a szent angyalok. És a bárány előtt. És a kínjuk füstje. Örökké felmegy, és nincs nyugalmuk sem nappal. Sem éjjel. Azok, akik a bestiát és annak képét imádják. Azok, akik megkapják a nevének jelét. Ha az üzenet azzal zárul, hogy itt vannak azok, akik megtartják Isten parancsolatait, és akiknek Jézus Krisztus hite van. Parancsolatok. Mindaz, amit Isten parancsolt. Az Isten és a fele barát iránti szeretettel kezdődik, amely kiterjed a 10 parancsolatra, amelyek tovább bontakoznak. Az úgynevezett rendeletekben és ítéletekben. Tudja, sokan azt hiszik, hogy a szombatot csak a zsidóknak adták. De ez nem igaz. Ott a parancsolatban azt mondja, mert 6 nap alatt teremtette a teremtést, az egész emberi fajt. Ugyanígy a többi parancsolat is. Például az egészségre vonatkozóan nem enni sertéshúst, semmit, ami vért tartalmaz. A testre való jelölések, mint például a tetoválások tilalma, nem csak a zsidóknak lett adva. Ez a 3 Mózes 19:28-ban van, és egy versszel előtte azt mondja, hogy az ember ne rongálja meg szakálla sarkait. Nem csak a zsidóknak adatott, hanem minden embernek. Akár sok szőr van az arcukon, akár kevés. Ne sértsd meg a szakál sarkait. Az arc simán hagyásának szokása Egyiptomból származik. Isten csodálatosan megtervezett minket. Nézd meg, mit mond Ellen White ezekről a törvényekről. Jézus Krisztus vallási előírásokat adott Mózesnek, amelyeknek a mindennapi életet kellett irányítaniuk. Ezeket a rendelkezéseket azért adták, hogy megvédjék a 10 parancsolatot, Ők nem tanítványok vagy árnyak, amelyek Jézus Krisztus halálával elmúlnának. Kötelezőek kellene legyenek az ember számára, mindenkorban, amíg az idő tart. Ez az ihletett szöveg felfedezések sorozatát indította el a Bibliában. Olyan kiváltságokat és kötelességeket, amelyekről nem is álmodtunk, hogy Isten igéjében lennének. Hogy bizonyítsam, amit mondok, mindig ki fogom írni a bibliai szövegeket a képernyődre. Könyv, fejezetés, vers szerint. Vagy Ellen White prófétanő szövege. Az angol könyv rövidítése. Oldal. És bekezdés. Ahhoz, hogy megtalálja a szöveget az eredeti hivatkozásában, csak menjen erre az oldalra, és írja be a rövidítés nevét ott. Akkor használd a böngésződet a tartalom fordításához a saját nyelvedre, ha úgy kívánod. Ja, és az elsődleges oldalon hagytam a Biblia könyveinek nevét. És azok rövidítéseit is. Jézus napjaiban a zsidók azt mondták, hogy hisznek Mózes és a próféták írásaiban, akik több száz évvel Jézus előtt éltek. De amikor személyesen eljött, elutasították. Ugyanígy Ellen White idejében sokan azt mondták, hogy hisznek a Bibliában. De hitetlenek voltak az Úr hírnökével szemben. Illés idejében sem volt egyetlen ház sem, amely befogadhatta volna a prófétát. El kellett mennie. Egy szomszédos országba sok Ellen White ellenző volt, akik cikkeket és könyveket írtak. Az ő szolgálata ellen. Ez a kovász még ma is aktív YouTube videókban. Azt állítva, hogy plagizált. Eladósodott, hazudott. Szabadkőműves volt. És így tovább. Jézus Krisztus ellen is voltak ilyen vádak, hogy nem fizetett adót, hogy faránk. Volt és hogy megszegte a szombatot. Általában a viselkedésével, bizonyos sztereotípiákkal, megjelenésével kapcsolatos vádak. Nem azzal, amit tanított.
Azok, akiket a Szentlélek vezet, tudni fogják a tanításról, hogy Istentől van-e, vagy saját magától beszélt. Ahogy az előző videóban mondtam, a jelenlegi, antibiblikus tendencia az, hogy egyenlővé tegyék a nemeket. A férfi megborotválkozik, hogy a két arca hasonlóbb legyen, a nő nadrágot visel, és már nem szoknyát. A nő, aki házon kívül dolgozik, és alkalmazottat hagy a gyermek gondozására. A nő, aki az egyházban is tanít. A nő, aki az egyház vezetője. Mióta Éva eltávolodott a férjétől, és vétkezett, az a következménye, hogy ma alá kell vetnie magát a férje akaratának. Az egyházban nem szabad beszélnie, hanem csendben kell maradnia. A nők régebben jobban takarták a testüket és szoknyát viseltek. Szintén elfedték a hajukat, vagy legalábbis megkötötték. A fedőt a szerénység és alázat jeleként. Isteni tekintéllyel Pál azt mondja, hogy legalább imádkozáskor. A nőknek fátyollal kell fedniük a hajukat. És nem a kultúrával vagy a helyi körülményekkel igazolja, hanem a világ teremtésével. És az ember teremtésével. Szintén a gonosz angyalok miatt, akiket vonz egy szemérmetlen nő, aki a szellemi világgal keres kapcsolatot. Isten igéje azt is mondja, hogy ne készítsünk semmilyen hasonlatosságot az égen lévő dolgokról, a földön lévő állatokról, és a föld alatt a vizekben lévőkről. Ne készítsünk, ne boruljunk le előttük, ne imádjuk őket. Ezért nem szabad semmilyen hasonlóságot mutatnunk. Semmilyen szoborral. Háromdimenziós képpel, amely élőlényt ábrázol. Babákkal. Plüssállatokkal. Mindezeket nem szabad használni és megtalálni. A szentek házában. A parancsolat egyértelmű. Ne készíts magadnak faragott képet. És a Biblia megmutatja nekünk, mit tegyünk ezekkel a képekkel, nevezetesen, hogy tűzben égessük el őket. Más istenek nevét nem szabad megemlíteni. Talán valamilyen közbeszólásban, valamilyen felkiáltásban. Ne említs meg semmilyen címet, egy másik Isten nevét. Isten igéje ezt mondja. Mózes maga nem alkotott törvényt. Krisztus, az angyal, akit Isten kijelölt, hogy a választott nép előtt járjon, adta Mózesnek az élő valláshoz, és Isten népének kormányzásához szükséges rendeleteket és követelményeket. A keresztények szörnyű hibát követnek el, amikor ezt a törvényt szigorúnak és önkényesnek nevezik. Majd szembeállítva azt az evangéliummal és Jézus Krisztus küldetésével földi szolgálata során, mintha ellentétben állna azokkal az igazságos előírásokkal, amelyeket Mózes törvényének neveznek. Amikor imádkozunk, az Atyához kell imádkoznunk, ahogy Jézus tanította. Így fogtok imádkozni, mi Atyánk. Nem szabad az imát úgy kezdenünk, hogy kedves Jézus, hanem az Atyához kell imádkoznunk Jézus nevében, mint aki megérdemli az érdemeket, akié a hitel. Aki megérdemli azt a kegyet, amit keresünk. Imádkozáskor a bibliai pozíció a kezek felemelése. Valamikor igen, leborulhatunk és sírathatjuk bűneinket. De az alapértelmezett helyzet az, hogy szent bátorsággal emeljük fel arcunkat, a kegyelem trónja felé, ahonnan reményünk származik. A bibliai számítás szerint a hónap az új holddal kezdődik. A hónap szó héberül. Ugyanaz a szó, mint az új hold. Nem a naptár szerint, az égi testek együttállása szerint, hanem amikor a horizonton megjelenik az első félhold, az új hold után. Tehát a következő nap. Az új hold napja különleges nap. A hónap első napja. Nem mintha szent lenne, de rajta különlegesebb, gazdagabb, különlegesebb istentiszteletet kell tartani. Ezért láttuk, hogy ezen a napon havonta egyszer meg kell tartanunk az Úr vacsoráját, Jézus Krisztus emlékére. A mennyben hónapról hónapra fogunk menni, hogy együnk az élet fájának gyümölcseiből, amely hónapról hónapra terem gyümölcsöt. Ezért az új holdkor a mennyben el fogunk menni a városba enni. Már ma ennek előrevetítéseként
Enni fogjuk tehát Isten fiának testét. És vérét, amelyek szimbólumok, csupán szimbólumok. Az alkoholmentes bor, és a kovásztalan, bűntelen kenyér. Az úrvacsorán csak egy kelyhet használunk. Ez a bibliai forma nem mondja, hogy több kehely volt, a kenyér viszont több darabra lett osztva. Egy kehely képviseli az egységet. És akkor egy pohárból isznak. A lábmosásnál is Jézus Krisztus megmosta az összes tanítvány lábát. És ha az egyik tanítvány követni akarná a példáját, akkor ő is megmosná a csoport minden férfiának a lábát. Ezért, amikor mi tesszük, minden férfi megmossa minden férfi lábát, és a nők külön a nőkét. És közvetlenül a lábmosás után gyakoroljuk az oszkárót, a szent csokot. Az első hónapban voltak a zsidó ünnepek, de ezek Jézus Krisztus első eljövetelekor teljesedtek be. Jézus a mi pászkánk. Ő bűn nélkül halt meg, kovásztalan kenyér. Amikor meghalt, teste nem látott romlást. Amikor feltámadt, ő lett az alvók zsengéje, így teljesítve a zsengék, vagyis az első gyümölcsök ünnepét, és magával vitte a feltámadt halottabb zsengéit is, akik a mennybe mentek. A pünkösd 50 nappal a feltámadás után valójában annak az aratását jelölte, amit Jézus Krisztus vetett. És most, hogy a Szentlélek leszállt. Nagy aratás volt. Az ünnepen. A pünkösd a búza aratásának szimbóluma is volt. Most az őszi ünnepek Jézus Krisztus második eljöveteléhez kapcsolódnak. Trombiták a bejelentés, hogy Jézus Krisztus hamarosan visszatér. Amikor az adventisták felfedezték ezt az igazságot és világszerte hirdették. Erről többet megtudhatsz ebben a könyvben, amit az előző videóban posztoltam. Ezen a linken. Elkezdődött az engesztelés napja. Mi az ítélet idejében vagyunk. A halottak nevei már elkezdtek átmenni, és Ellen White azt mondja, hogy hamarosan. Senki sem tudja, milyen hamarosan kerülnek az esetek az élőkre. És az egyetlen ünnep, amely még nem teljesedett be, a sátoros ünnep vagy a kunyhók ünnepe. A 7. hónapban, a 7. hónap közepén. Ott. Kell tartanunk ezt a rendeletet, amíg a típus találkozik az antitípussal, az árnyék találkozik. A beteljesedésével. Ami Jézus Krisztus eljövetelekor fog megtörténni, amikor bekövetkezik a nagy aratás. Mert a sátoros ünnep az aratást ünnepelte. Mind az olajbogyóét, mind a szőlőét. Azokról a gyümölcsökről, amelyeket a nyár végén szüreteltek, Izraelben, az északi féltekén. Akkor az olajbogyó betakarítása, amely a hűségeseket zselképezi, és a szőlő, Isten tapossa a sajtót. Amíg ez meg nem történik Jézus Krisztus visszatérésével, addig mi ünnepelni fogjuk. Betartva a sátoros ünnepet. Zakariás könyvének végén említ egy időt, amikor aki nem megy fel, hogy megünnepelje a sátoros ünnepet. Arra nem fog esni az eső, ami az idők végéhez kapcsolódik. És tehát, mielőtt ennek az ünnepnek az öröme eljönne, van az engesztelés napja, amely a 7. hónap 10. napja, néhány nappal korábban, amikor gyászolunk, megvalljuk bűneinket és Isten bocsánatát keressük, ahogyan Dániel, ahogyan Nehémiás. Keresve, hogy Isten ismét megmutassa kegyelmét, és áldásokat, helyreállítást és gyógyulást hozzon. Néha van egy 13. hónap. Ezért a következő évben minden ünnep egy kicsit későbbre tolódik az évben. Ami 1844-ben is, 2024-ben is így volt, abban az évben, amikor ezt a felvételt készítem, tehát ebben az évben az ünnepek később vannak. Izraelben nem mindig az új év van, amikor a pászkát hirdetik, és a kereszténységben sem feltétlenül. A Biblia szerinti pászka az. Ezért olyan törvények, amelyek nem árnyékok, és típusok, amelyek már beteljesedtek, Jézus Krisztussal, szertartások. hanem igen. A mindennapi törvények Isten igéje azt mondja, hogy a gyümölcsöket az első években nem szabad megenni, amikor fájszárú fákból származnak. Hagyni kell az első 3 évet, a 4. év áldozatként szolgál, és az 5. évben csak akkor mi, akik ültettünk, ehetjük a fák gyümölcsét. A mezőgazdaságban, gyors forgásban, amikor felszántják a földet és gabonát ültetnek. 6 éven keresztül kell ültetni, majd a 7.
évben hagyni kell pihenni a földet. Ez a szombatév. A mezőgazdaság törvényei. Isten ismeri a talajt, és azt akarja, hogy a talajnak is legyen ideje regenerálódni. És a madarak. A mezei állatok számára is, hogy legyen táplálékuk. A Mózesnek adott utasításokat az ókori Izrael számára éles és szigorú körvonalaikkal. Isten népének ma is tanulmányoznia is. Engedelmeskednie kell. Isten azt akarja, hogy népe tanulmányozza ezeket a leckéket, és ne kövesse saját ítéletét, saját terveket készítve. Isten megmutatta, hogy egyetlen Úr van, és hogy ő uralkodik a mennyekben, és törvényeket adott, amelyeket mindenkinek be kell tartania. Az utolsó eső. Előestéjén vagyunk, ez a felfrissülés. Ezért el akarunk hárítani minden lehetséges akadályt. Isten azt mondta, ne érintsetek semmi tisztátalant. Ugyanezt mondja Pál a 2 Korinthusi levélben, ne érintsetek semmi tisztátalant, és én befogadlak titeket. Hol mondja a Biblia? Hogy érintsünk valami tisztátalant. A Leviticus 11 bemutatja a törvényeket arról, hogy mit nem szabad enni, melyek a tisztátalan húsok, majd folytatja azzal, hogy a holttesteket nem szabad megérinteni, mert azok tisztátalan dolgok, és ezután következnek az egészségügyi, higiéniai és közegészségügyi törvények Leviticus 11, 12, 13, 14 és 15. Különösen az érint minket, hogy a Leviták 15-ben az áll, hogy a nőnek, amikor menstruációs időszakában van, 7 napig nem szabad megérinteni. A lényeg. A bőr. A bőrön érintkezés. A test méreganyagokat bocsát ki az izzadság által. Tehát, amikor megérintjük a szemét, a méreganyagokkal szennyezett izzadságot is megérintjük, ezért nem szabad megérinteni a férfit sem. Miután éjszakai magömlése volt. És a házaspárt sem, miután szexuális kapcsolatuk volt. Megmutatják, hogyan végezzük el a higiéniát ezután, és ne érintsünk embereket, keressük az elszigeteltséget a következő napnyugtáig. Ezek a mi teremtőnk szabályai. Ő így döntött, hogy bőségben legyen egészségünk. Ézsaiás és Pál azt mondják, ne érintsetek semmi tisztátalant, és én befogadlak titeket. Nagyon világos általában előítéleteink vannak, mert olyan dolgokról van szó, amelyekhez nem vagyunk hozzászokva. Vannak bizonyos sztereotípiáink, de mindazok érdeklődése, akik remegnek Isten szavától, az, amit az Úr mond. Itt vagyunk, akik megtartják azokat a dolgokat, amelyeket az Úr parancsolt. Itt vagyunk, akik megtartják Isten parancsolatait. És Jézus hitét. Itt is hagyok egy linket az oldalon az úgynevezett apokrifekhez. Portugálul nyomtatva is megvannak. Az apokrifek, amelyek a King James Bibliában voltak, egy protestáns Bibliában, 200 éven keresztül. Ezek az apokrif könyvek benne voltak a King James Bibliában és a 1912-es német Luther Bibliában is. Helen G. White ajánlja ezeket az apokrif könyveket. Az ő idejében ezeket a könyveket kivették a Bibliából. A bibliai társaság döntése alapján. Inkább pénzügyi okokból. Mert ez a könyv túl vastag volt. A missziók számára. Akkor úgy döntöttek, hogy koncentrálnak, mivel Luther elválasztott. 1. Részt a 2 testamentum között Jeromos hatására. De nézd csak, mit mond Ellen White isteni inspiráció által ezekről a könyvekről. Láttam, hogy az apokrifek a rejtett könyv, és hogy az utolsó napok bölcseinek meg kell érteniük azt. A rejtett könyvet elvetik, kösd a szívedhez. Kösd a szívedhez, ne hagyd, hogy az oldalai zárva maradjanak. Az új igazságok, amelyeket ebben a videóban bemutattam, részletesebben megtalálhatók ebben a Novalus könyvben, amelyet feltöltöttem neked ezen a haladó lépések. Másodlagos oldalon. Használja a Kindle alkalmazást, vagy bármely más EPUB fájlolvasót. Ez a 2 formátum sokkal kényelmesebb, mint a PDF. Növelheti a betűméretet, készíthet jelöléseket, megjegyzéseket.
Először tölts le egy valamilyen ilyen fájltípus olvasót. Majd kattints erre a könyvikonra. Tudod, engedd, hogy Jézus Krisztus lakjon a szívedben, imádságban keresd a vele való közösséget, és ő megadja neked az erőt, hogy engedelmeskedj az akaratnak. Ő munkálkodik bennünk a szándékot. És a cselekvést. Jézus Krisztus igazságának tömjénje. Vagyis Jézus érdemei, nélkül az áldozat. Vagyis erőfeszítéseink nem lesznek elfogadva. Az a hit, amelyet Jézus Krisztus itt a földön birtokolt, a tiéde is lehet, ha egyesülsz a szőlőtővel, Jézussal. Az ő nedve belép az ágainkba, és sok gyümölcsöt fogunk teremni. És Jézus hite bennünk lesz. A Szentlélek teszi hatékonnyá ezt a kommunikációt. Ez egy. Isten 3 személyben, egyesülve, az emberiség megváltásáért. Jézus kegyelme, Isten az Atya szeretete és a Szentlélek közössége legyen veled. Ámen.